Nagyon nagy szeretettel köszöntöm. Köszöntöm a világ minden tájáról, többek között az óceánon túlról résztvevőket is. Én Lagzi Karesz vagyok, mellettem, mint mindig, elragadó feleségem. Nagyon nagy szeretettel köszöntök én is mindenkit, Lagzi Böbe vagyok. Mi vagyunk a PPH egyik 8-as szintű vezetőházas párja. Nagyon örülünk, hogy megtisztelnek minket jelenlétükkel. Tegeződve szoktuk tartani a képzéseket, remélem ez nem bántó senki számára, sőt nálunk mindenki tegezi egymást, kortól, nemtől függetlenül. A PPH előtti foglalkozásom, nagyon sok mindent csináltam, legutolsó foglalkozásom az például kútfúrás volt. Mára viszont a PPH üzlet és tanulói csapat szervezés a legfőbb tevékenységem. Békés Csabán élek elragadó feleségemmel, és nem csak házas, de nős is vagyok. Én a PPH előtt szállodaiparban dolgoztam, aztán úgy alakult az életem, hogy ott kellett hagynom, és akkor találtam rá a PPH-ra, és gyakorlatilag immár 10 éve ez a fő tevékenységem, erre hoztunk létre vállalkozást, ez az életünk, ez tölti ki mindenünket. Szeretném bemutatni nektek a mai rendezvény előadóját. Ő a PPH, vagyis a Hunor Trade zárt körű részvénytársaság, továbbá a Nyílt Akadémia, vagyis a Tanoda 2000 Kft. Alapítója és vezetője. Ő a legnagyobb tudású, illetve tapasztalatú mesterkócs, ismert személyiség és képességfejlesztő szakember. Úgy lett neves magyar tanító, kiváló előadó, illetve motiváló, hogy átlagemberként hatalmas kitartással és lelkesedéssel érte el eredményeit. Mostanra világszinten is kiemelkedő tudással, tapasztalatokkal, képességekkel és gyakorlattal rendelkezik. 1987 óta van tapasztalata az emberekkel való bánásmód területén, 1991-től szerzett tapasztalatot a csapatban együttműködés területen, és 1993-tól rendelkezik tapasztalattal a cégvezetés, az ember és az élet működése, a személyiségfejlődés, a probléma megoldás, az emberek vezetése és oktatása területén. Ez a legrégebbi hazai tudásátadó szervezet, ami 100%-ban magyar és teljesen független vallástól és politikától is egyaránt. Irányításával 4 különböző területen lettünk eddig piacvezetők. Vezetésével már több százezer ember vett igénybe valamilyen életjobbító lehetőséget. Személyesen eddig több tízezer ember fejlesztésében vett részt, nagyon sikeresen. Nincs még egy olyan ember Magyarországon, akinek a vezetésével 4 különböző területen lett egy szervezet piacvezető. 1984 óta házas, Budapesten él családjával. Kiegyensúlyozott, boldog családi életet él. Ő nem olyan tanító, aki úgy akar az emberekkel segíteni, hogy közben az élete romokban hever. Csak olyan dolgokat tanít, amit csinál is. Mesterünk sikerének titka nem a szerencse, hanem a hit és a meggyőződés. Az egyik legfontosabb volt számára, és továbbra is az, hogy megtett és megtesz minden tőle telhetőt a személyiségének fejlesztéséért. A lelki táplálék, vagyis a személyisége fejlesztése számára legalább olyan fontos, mint a testének a táplálása. Ugyanúgy, mint ahogy a test, a lélek táplálása is időbe és pénzbe kerül. Természetesen nem sajnálja sem testétől a tápanyagot, sem a lelkétől. Mindig olyan volt, és most is olyan, hogyha eredményeket akart elérni, rákoncentrált a feladatra, és az azért is megmutatom akaratából, dacából erőt merítve cselekedett, illetve cselekszik most is. Természetesen mindig volt elég erős hite abban, hogy pozitív céljait el fogja érni, hiszen mindig olyan céljai voltak, amivel az embereken segített.
Nem igazán jellemző, hogy egy ennyire nagy tudással, képességekkel és tapasztalattal rendelkező üzletember az egyének és a társadalom szellemi felemelkedésére tegye az életét. Tudásával, emberek fejlesztésével, tapasztalataival, előadásaival, továbbá egyéb munkáival segíti az embereket, hogy sikeres, boldog személyekké váljanak, akik megtanulnak szeretetben élni és használni mindazt, ami bennük rejlik, ezáltal megvalósíthatják vágyaikat, és szenvedéllyel követhessék céljaikat. Céljaik közt szerepel, hogy a Nyílt Akadémia legyen a világon a legnagyobb tudásátadó szervezet. Továbbá az, hogy akikhez eljutnak a tanításai, szeretetben, egészségben és boldogan éljék az életüket. Nem volt a múltban sem ő, sem hozzátartozói kisztag vagy pártag, illetve vezető beosztású ember. Nem örökölt sem vagyont, sem rangot. Nem vett részt a privatizációban sem, a saját eredményeinek köszönhet mindent. Ő az élő példa, hogy szerencse nélkül is bárki képes egy nagy eredményeket elérni, és a sikerre. Nem véletlen az, hogy Magyarországon, sőt világszerte tőle tanulnak a legtöbben, és tőle akarnak tanulni a legtöbben. Személyesen meggyőződtünk róla, hogy ő az egyetlen ember, aki működő megoldásokat képes adni az emberek számára, bármilyen életterületen. Legyen az akár anyagi, akár szellemi, lelki vagy mentális, vagy akár egy más emberrel kapcsolatos probléma. És az embereket a lelki fejlődés területén a legmagasabb szintre képes emelni. Több 10 000 ember követi őt, folyamatosan a világ minden tájáról. Nézettségi adatok alapján milliók ismerhetik már őt. A videói által világszerte és az emberek túlnyomó részének tetszik, amit ő tanít, és amit képvisel. 1987 óta szerzett kivételes üzleti tapasztalat, és hatalmas eredmények tették őt különleges tudású és képességű emberré. Hölgyeim és uraim! Most szeretném megkérni, hogy tartsa meg a mai előadást a világ legnagyobb tudású, legnagyobb tapasztalatú, legfelkészültebb emberét, a nemzetközileg elismert mesterkóst és boldogságspecialistát, a PPH és a Nyílt Akadémia alapítóját, vezetőjét, 14-es szintű igazgatóját, Szedlacsik Miklóst. Mi baj van a jelenlegi világunkkal? Kinek mi baja? Tudatlanság. Gonoszak az emberek. Szeretethiány. Keserűség. Megkeseredtek az emberek. De észrevettétek, hogy kihasználják az emberi tudatlanságot? Hát most van egy új induló kihasználás, ez a ügyfélkapu plusz, meg ez a digitális állampolgárság. A reklámban láttam ilyet, hogy ugye egy fiatal csaj, és akkor beszél ugye a fiataloknak arról, hogy miért legyenek digitális állampolgárok, és utána mondja az idősebbeknek, hogy hallgassatok a fiatalokra. De szó szerint. Fordítva kellene, így van. Tehát már van egy ilyen fajta működés, tudjuk jól, hogy azért, mert a technikához jobban értenek a fiatalok, ezért, mint a szüleik, ezért ugye nem nagyon hallgatnak a szüleikre, mert azt hiszik, hogy ők okosabbak, mint a szüleik. Mert a technikához jobban értenek. És ugye ez nagyon általános, és ez tényleg így van. Na most beszéljünk erről egy kicsit, jó, hogy
hogy mit is szeretnének. Tehát ugye tudjuk jól, hogy afelé haladunk, hogy minél jobban szeretnék az embereket kontrollálni. Na most, ugye én cégvezető vagyok, cégem van hosszú idő óta, tehát a Tanoda 2000 Kft. Az 94. február 1-ével jött létre, a Hunortrade ZRT pedig 96, hát azt pontosan nem tudom, október, ősszel valamikor, talán október. Jó, meg kellene nézni. Lényeg az, hogy ugye azt Szedlacsik család alapította. Ugye most valaki azt gondolná, hogy hát jó, de hány tagú a Szedlacsik család? Az gyakorlatilag ugye akik úgy születtek, hogy Szedlacsikok, azok jelenleg 5-en vannak a bolygón. Tehát 5-en, mert ugye már a Balázs is úgy született, az unokám. Ugye, és ugye ahhoz van egy menyünk, aki szintén fölvette a Szedlacsik nevet. Így van, de a született Szedlacsik az összvisz, ugye tőlem kiindulva, most már 5 olyan személy van, beleértve engem is, akit Szedlacsiknak hívnak. Hát nyilván nem az unokám alapította. Jó? És nyilván nem a gyerekeim alapították 3 évesen. Tehát nyilvánvaló, hogy a feleségemmel alapítottuk ezeket a dolgokat, illetve cégeket. Ezt most azért mondom, hogy tiszta és világos legyen, hogy ki vagyunk, kik vagyunk, mink vagyunk. De lényeg az, hogy ugye én elég régen van bankszámlánk, céges bankszámla. Mióta összeházasodtunk, gyakorlatilag ugyanaz a lakossági folyószámlánk. És be akarunk lépni egy bankba, mondjuk az interneten keresztül, akkor ez általában úgy működik, hogy küldenek egy SMS-t. Érted? Tehát amikor belépünk, előtte kapunk egy SMS-t, amit beírunk, kódot, és akkor beenged. Úgy, hogy van egy saját felhasználói számunk, meg egy jelszavunk, avval lépünk be, és utána kapunk egy SMS-t, és avval beléphetünk. Ugye tudjuk, hogy ez így van, ezt mindenki így csinálja. Gondolom nálatok is, akinek van bankszámlája, hasonlóképpen lép be. Erre most itt van ez az ügyfélkapu, amit ugye a cégek használnak, és kitalálták ezt a baromságot, hogy legyen ügyfélkapu plusz. Régóta volt ügyfélkapu plusz, de nagyon nem érdekelt. Szerintem nem is emlékszem, hogy nem volt olyan, hogy ügyfélkapu plusz, mindegy. De ugye elindult az, hogy képzeld el, mit tudom én, a saját ügyfélkapu pluszba bonyolultabb belépni, vagy bonyolultabb lesz belépni, mint egy bankba, érted? Ezt tudom mutatni. Miért? Miért nem jó az, hogy küldenek egy SMS-t, és akkor belépnél, érted? Miért? Miért kell ilyen kódgenerátor, ami nem is magyar nyelvű, ki tudja, ki csinálta, mit csinálta, mindegy, nem is ez a lényeg. Miért kellenek ilyen baromságok, érted? Eleve, mi az, hogy digitális állampolgár? Miért kell ilyenek? Miért kell ilyenek? Miért próbálják rákötelezni a lakosságot arra, hogy hogy is mondjam, tehát, hogy gyakorlatilag mondjuk ne tudjad, mondjuk mit tudom én, mondok példát, ott van, ki az, akinek van lakás tulajdona, tehát lakásban vagy házban tulajdonos, oké? Hát általában ugye a sajátunkban. És
Ugye ezt intézte a földhivatalba, ott van, le van fűzve, érted? Ott vannak a papírok, hogy ki a tulajdonos, és mi lesz akkor például, hogyha te leadod a digitális aláírásodat, mondjuk a digitális állampolgárként, a digitális aláírás, és valakik ezzel vissza akarnak élni. A mai világban bárki visszaélhet vele, akár a hatalom visszaélhet vele, vagy hackerek visszaélhetnek vele. Hiszen a NASA-t is föltörik, ha akarják. Gondold végig. Na most, és akkor fogják, és digitális aláírásoddal aláírnak egy digitális adásvételi szerződést, hogy az ingatlanodat mondjuk eladtad. Hát ezt papír alapon megcsinálták már sok emberrel, hogy aláíratták az adásvételét, és gyakorlatilag megvették az ingatlanát bagóért, érted? Nem is egy olyan ismerősöm van, aki így járt. Hát ezért csináltam azt, hogy ugye anyámmal, mikor már olyan helyzetben volt, hogy kezdett ilyen gondolkodásában beszűkülni, akkor védelmeket csináltam avval kapcsolatban, hogy ezt nehogy megtegye, tehát átirattam a saját nevemre az ingatlant vele. Hogy nehogy ilyet megcsináljon bárki vele, mert ilyen több ismerősöm volt, akivel megcsinálták, hogy aláíratták vele egy adásvételi szerződést, és gyakorlatilag megvették az ingatlanát semmiért. Na most gondold végig, és innentől kezdve ilyeneket meg tudnának csinálni. Hogy neked lesz egy digitális állampolgárságod, digitális aláírással, és onnantól kezdve az ingatlanodat el tudják venni a fejed fölül, úgyhogy te a digitális aláírással elintézted. Közben nem te intézted el. Érted? Tehát ez az egész rendszer, ez arról szól, hogy az állampolgárokkal azt csináljanak, amit akarnak, érted? És ha nem tetszik a búrád, akkor fogják és elveszik az ingatlanodat jogosan, mert te eladtad. Érted? Digitálisan adtad el. Látszólag eladtad. És nem tudnak ebbe, ugyanúgy, ahogy nem tudtak azzal sem csinálni semmit, hogy mondjuk akit így átvágtak, hogy adásvétellel, papíron, ügyvéddel, stb. Átvágtak, eladta az ingatlanját, érted? És hiába perelték be utána az örökösök, vagyis hát akik lettek volna az örökösök, nem tudtak vele menni semmire. Érted? Tehát, na most ez az egész, ahogy ezt, amifelé irányítják az egészet, ez arról szólna, hogy azt csináljanak az emberekkel, amit akarnak. Érted? És itt én nem a hackerekre gondolok, bár mondom, meghackelni bármit lehet, hanem arra gondolok, hogy azt csinálhatnak az emberekkel, amit akarnak. Érted? Ha nem vagy szép kis aranyos állampolgár, akkor mondjuk vagyontalanná tudnak tenni. Érted? Na most végig kellene ám gondolni mindenkinek, hogy nem kellene ebbe belemenni, érted? Tehát mert az, hogy mit tudom én, itt volt ez az ügyfélkapu,
ugye amit cégeknél én nem vettem észre, hogy komolyan bármi probléma lett volna. Most lesz ez az ügyfélkapu plusz, amiben még mindig nem tudtam belépni, mert már beléptem, és pipa is volt, és minden, és kiderült, hogy mégse vagyok benne, mert még mindig az ügyfélkapu működik, és nem az ügyfélkapu pluszom. Érted? Tehát, de ez a digitális állampolgárság, ez valami brutál szarnak tűnik. Tehát, és ugye elsősorban kiket lehet rávenni ilyen dolgokra? A fiatalokat. Ráadásul még a fiatalok mit csinálnak? Majd segítenek is az idősebbeknek, hogy ők is digitális állampolgárok legyenek. Hát anyátok azt. Jó, tehát gondolkozzatok el ezeken a dolgokon, hogy úgy élnek vissza bárki, akár a hackerek, úgy élnek vissza majd ezekkel a dolgokkal, ahogy lehet. Tehát ha valamit meg lehet hackelni, akkor meg fogják hackelni. Tehát gondoljátok végig, nem hiszem, hogy úgy akarják ezt az egészet megcsinálni, mint mondjuk a blockchain-t. Tudjátok, az a bitcoin, az ugye blockchain alapon van, hogy gyakorlatilag ott azt állítólag nem lehet meghekkelni. Tehát abban nem lehet belenyúlni, tényleg nem lehet, mert ott nem egy szerveren vannak a dolgok, hanem kismillió szerveren. Érted? Tehát akkor azt a kismillió szervert kellene meghekkelni. Ezért hagyják egyébként, hogy az ilyen kriptovaluták működjenek, mert ugye ott találták ki ezt a blockchain rendszert, hogy azok az állampolgárok, akik így bányásszák a bitcoint, azoknak a gépein vannak az adatok, érted? És gyakorlatilag nincs egy szerver, amit meg lehet hackelni. De valahogy nem ilyen módon akarják a digitális állampolgárságot, hanem majd lesz egy szerverük, és a szerverükkel azt csinálnak, amit akarnak. Értitek? Tehát ez nem utópia, most gondoljátok végig, mióta van arról beszélve a 90-es évek óta, vagy talán a 80-as évek végét, inkább úgy mondom 90-es évek óta, a második felétől már biztos, hogy ez a totális kontroll. És a totális kontroll azzal kezdődött, hogy bekameráznak mindent. Ráadásul már olyan kamerákat állítanak föl, ami az iriszét is figyeli az egyénnek. Hogy tökéletesen beazonosítható legyen a szemével az illető. Jó, hát mondjuk mit csinálnak egy mondjuk bukósisakkal, vagy egy napszemüvel, egy sötétített bukósisakkal, vagy egy napszemüveggel, mindegy, nem is ez a lényeg. Ezért például már olvastam olyat, hogy ki volt írva, hogy bukósisakba nem lehet bemenni. Tényleg. Ki volt írva, hogy bukósisakba nem lehet bemenni. Meg az is ki volt írva, hogy maszkba sem. Hát valami olyan intézmény volt. Jó, tehát lényeg az, hogy a kamerákkal elkezdődött a totális kontroll, mióta? 2001. 11. tehát nem 9. tehát szeptember 11-jel, mindegy, 2001. szeptember 11-jel, 9. 11-jel elkezdték bekamerázni a világot. Most a következő lépés, hogy digitalizálják a mindent, érted? Csak mindent, amit digitalizálnak, azt meg lehet hackelni, illetve ugye nem csak meg lehet hackelni, hanem akik létrehozták,
és akik működtetik, belenyúlhatnak. Lehet, hogy azok, akik működtetik, nem tudnak belenyúlni, mert működtetés, de azok, akik csinálták, azokat megbízzák, hogy nyúljanak bele. Tehát a szoftverkészítők úgy működnek, hogy azok a saját programukba bármikor bele tudnak nyúlni. Jó? Ha megkérik rá nyilván azok, akiknek eladták a programot. Ugye ebben tisztában vagyunk, mert mi már életünkben több programot csináltattunk, méghozzá nem egyszerű programokat csináltattunk emberekkel, szoftverprogramozókkal, tehát programozókkal. És bármelyik, amelyik csinálta, nem egy másik ember, hanem aki csinálta, az bármikor bele tud nyúlni az ő általa létrehozott programba. Oké? Ha csak nem egy olyan programról van szó, amit mit tudom én, mondjuk 1000 ember csinált, és mindenki egy kis rész dolgot csinált csak benne. És utána meg valaki összerakta azt az egészet. Ezt nem hiszem, hogy ez a digitális állampolgárság az így csináltatták volna, hanem nyilván úgy, hogy abba bele lehessen nyúlni. Jó, tehát ezt nem tudom, ki találta ki ezt a baromságot, ezt a digitális állampolgárságot, de szeretném mondani azoknak, akik ilyeneket kitalálnak, jó? Hogy most azt támogatjátok, drága politikai hatalmon lévő emberek, azt támogatjátok, hogy ilyen családok, mint a Rothschild, vagy a Rockefeller, vagy a Windsor, stb. Ezek a családok, az a 13 család, közül elsősorban ugye a Rothschildok igényét kielégítsétek. Na most te azért a történelmet tudni kellene, hogy a történelem az összes olyan diktátor, amely teljhatalmat akart, mint például ugye a Rothschildok, hogy majd ők uralják a világot, az mind a segítőiket, a legnagyobb segítőiket is likvidálta. Mikor a hatalomra került? Mindet. És őket likvidálta először. És utána csak a kisebbeket. Tehát drága politikusok, vezető politikusok a világban, jó, ha tudjátok, hogyha ti teljes gőzzel támogatjátok ezt a világhatalom elméletet, akkor ti lesztek az elsők, akiket ki fognak ők nyírni, ha hatalomra kerülnek. Oké? És úgy hatalomra kerülnek, hogy az övéké lesz a világhatalom. Még akkor is ugyanez a helyzet, hogyha netántán nem világhatalom lesz, hanem regionális hatalom. Tehát mit tudom én mondjuk ugye az USA akarta, hogy majd Mexikó csatlakozik hozzá, meg Kanada, és akkor létrehoznak egy Észak-amerikai uniót, ez nem jött össze. Ezért ugye kivel akar unióba kerülni az USA? Hát nyilván az Európai Unióval. Nyilvánvaló, ugye ezt tudjátok. Mert velünk lehet. Az Európai Unió, ahogy elgyöngítik, az USA elgyöngíti az Európai Uniót, de nem Oroszország, nem egyéb, az USA gyöngíti el. Ezáltal szépen eléri, hogy unióba kerüljünk az USA-val. Érted? És ezt tudod, mit fog jelenteni? Ez azt fog jelenteni, hogy lesz egy régió, amelynek mondjuk lesz egy család a vezetője, azon belül pedig meg van határozva a családnál, hogy ki a családfeje, jó? Csak hogy tiszta és világos legyen,
És az lesz az uniónak, ennek az egyesített uniónak az ura. Érted? De az a baj, hogy rálátnak erre a háttér működésre, rálátnak azok, akik most támogatják ezt a fajta törekvést. És hát nyilvánvaló, ők azok, akik legjobban kikotyoghatják a dolgokat, és a vezető politikusok azok, akik legjobban kikotyoghatják majd a dolgokat, ami azt jelenti, hogy a leghamarabb ők lesznek likvidálva, szó szerint. Azáltal, hogyha ez meg fog valósulni. És ennek egy következő lépése most ez a baromság, amit már például Svájc elutasított, ezt a digitális állampolgárságot. Tehát ami azt jelenti, hogy a lakosság ellenállt ebben a kérdésben. Jó? Szó szerint. Tehát a lakosság ellenállt. Na most azért arra kíváncsi leszek, itt lesz a november 15, ahol kényszerítik a cégeket arra, hogy megtörténjen az átállás. Nem november, január 15. Megtörténjen az átállás. A ügyfélkapu pluszra. Hát kíváncsi leszek, hogy a cégek hány százaléka nem fogja tudni teljesíteni. Meg nem teljesíti. Érted? Na most miért mondom ezt? Mert hogy lehet valamit úgy csinálni, hogy mondjuk a cégeknek a fele nem fogja teljesíteni? Hát azért Magyarországon cég azért nem kevés van, sok. Tehát itt nem pár ezres mennyiségről van szó. És nem tudom, hogy az egyéni vállalkozóknak is kell ilyen baromság. Na hát akkor a vállalkozókat is nézem, akkor itt több százezres tételről van szó. Tehát több százezer ember, illetve több százezer vállalkozás, beleértve a cégeket is, ki van csukva, hogy holnap utára teljesíti. Ki van csukva. Ki van csukva. De meg kellene próbálni nem teljesíteni, szerintem simán. Aztán meglátjuk, hogy mit csinálnak. Komolyan. És akkor meglátjuk, hogy mit csinálnak. Jó? Tehát gondoljátok végig, hogy na most tudom, hogy mit tudom én, mondjuk a közalkalmazottak, azok hát igazából termelni nem termelnek, tehát igazából hasznot nem hoznak. Ők végzik az ügyeket, tehát nem akarok senkit ebben megbántani, most ne értsétek félre. Végzik az ügyeket, gyakorlatilag van egy feladatuk, azt elvégzik. Na most azért megkérdezném, hogy avval a sok közalkalmazottal, aki most végzi az ügyeket, az emberek ügyeit, a digitális állampolgársággal, mi lesz velük? Tehát úgy meg szeretném kérdezni, mi lesz velük? Azokat az alkalmazottakat kérdezném meg, akik a ügyintézők és ügyfelek ügyintézését intézik. Digitális állampolgársággal. Mit fognak csinálni? Hova mennek? Az iparba mennek dolgozni? Hova? Alkalmazott lesz mind, de hát itt százezres tételekről van szó, százezres embertömegről, akik most ügyeket intéznek az embereknek, érted? Most azok hova mennek? Az utcára? Munkanélküliek lesznek? Vagy menjenek ki külföldre dolgozni? Emiatt? Tudom, hogy azt szeretnék, hogy minél több magyar állampolgár, legalább 4 millió menjen ki Magyarországról, ebben én tisztában vagyok, de megállapodtak Izraellel, legalábbis úgy tudom, érted? Tehát lehet, hogy ez is egy része ennek az egésznek, hogy minél hamarabb a magyarok költözzenek ki Magyarországról. Hát elég arcátlanság, nem?
enyhén szólva. Na gondoljátok végig. Tehát ezt azért végig kellene gondolni, mondom a politikusoknak. Ezt az egész herceurcát ebben a digitális baromsággal, mert hogy ennek jó vége nem lesz, az hódbiztos. Jó? Szóval a lényeg az, hogy hát kíváncsi leszek ennek a következményeire, de mondom, abban biztosak lehetnek a politikusok szerte a világban, hogyha egy diktatúrát segítenek, ott a diktatúrának a vezetője, nek az első dolga, hogy kinyírja azt, aki segítette. Mondok példákat. Sztálin a legközvetlenebb segítőit, amint hatalomra került, kinyírta. Hitler a legközvetlenebb segítőit kinyírta. Kik voltak a legközvetlenebb segítői? Ugye az SA parancsnokok, és élükön az SA első számú parancsnoka Röhm. Oké, és a hosszú kések éjszakáján elkapták őket, és utána mind öngyilkos lett. Jó? Tehát mind öngyilkos lett. Jó? Egyébként Hitler így intézte a dolgokat, akik nem kívánatosak voltak, azok, és ismerte a nép, az mind öngyilkos lett. Oké? Így járt a sivatagi róka is. Hogy hívják? Rommel. Ő is így járt. Így van, a Rommel is így járt. Na szóval, lényeg az, hogy érdekes világban élünk. És ugye akkor lehet megcsinálni az emberekkel brutál dolgokat, a hatalom akkor tud megcsinálni az emberekkel brutál dolgokat, hogyha az emberek hagyják, nem? Brutál dolog volt a Covid. Tesztelték, rögtön mondtam az első pillanatban. Bejött a Covid, első vagy második előadáson mondtam, hogy tesztelik az emberek tűrőképességét, emlékszel? Most már mindenki tudja, aki nem tudja, az nem tudom hol él, hogy szó szerint erről volt szó. Tesztelték az emberek tűrőképességét, és mire jutottak? Hogy az emberek olyanok, mint a birkák, eltűrnek mindent. Érted? És megy egy kolompos elől, és mennek a kolompolós utána, érted? Mint a birkák, egy birkára fölakasztják a kolompot, és az összes többi megy utána. Azt csinálják az emberek. Jó? És elfelejtettek az emberek gondolkodni. Éppen beszélgettem a múltkor valakivel, spirituális, meditál, stb. Stb. Hát mondom, szóba került valahogy a Covid. És mondom, te beoltottad magadat? Azt mondja, hogy be. És azt mondja, hogy az egész család beoltotta magát. És mennyit? Azt mondja, hogy mit is mondott, 3 vagy 4 oltást adott be. Adatott be magának. Jó, nem szóltam egy szót sem, csak annyit mondtam, hogy az én családom nem oltotta be magát. Jó? Senki. Senki. Szóval, tehát egy érdekes világban élünk. Érdekes világ. Egy olyan világ, ami azért ilyen, mert a jó emberek nem tesznek semmit. Érted? Még azt se teszik meg a jó emberek, hogy egy kicsit nekiállnának tudatosodni. Tehát, hogy esetleg mondjuk van egy információ, akkor az információnak mögé néznének, vagy megnéznének avval kapcsolatban más nézőpontokat is, más véleményeket is. Az emberek nem csinálják ezt. A legtöbb ember nyilván mindig tisztelt a kivételeknek, mert hála Istennek azért ebben vannak kivételek, hiszen az egész ország nem oltatta be magát, csak a
70%, tehát a 30% az nem oltatta be magát, tehát a 30% az kicsit másként gondolkodó volt ebben a kérdésben. De hát ebben a digitális állampolgárságban is egész mást kellene képviselni. Megint mit csinál a média? Orba szájba nyomja. És mennyire fogja nyomni még ebben az évben, ajajajaj, hogy ez mennyire jó az állampolgároknak. Mi baj volt az eddigi működéssel, vagy mi baj lenne azzal a működéssel, hogy annyit csinálsz, hogy intézhetsz dolgokat, érted? Ha akarsz. Ha nem akarsz, akkor meg nem intézel. És nem kötelező, kötelezővé tenni ilyen dolgokat. De hát megint ugye velünk szarakodnak itt, magyarokkal, de mondom egyértelműen azért, hogy az izraeliek be tudjanak költözni, érted? Akik ugye a második világháború környékén kiköltöztek, mondjuk erről a környékről, azoknak a hozzátartozói, leszármazottai, nyilván nem ők, azok vissza tudjanak jönni. Mert hát ugye ők már valószínűleg már annyi idősek lennének, hogy már nem is élnek. Tehát a leszármazottai visszajöjjenek. Két ok, túl meleg van, nincs áramok. Túl meleg van, kevés a víz, és macerálják őket az arabok. Ja, tehát egy olyan világban élünk, ahol egy van. Tudatosodni kellene. És közösségbe kellene lenni, érted? Tehát hála Istennek, amikor ugye a Covid időszak volt, akkor a PPA-sok jó része, az itt tanulók jó része nem oltatta be magát, érted? Nagyon nagy része. Akik meg nem tanultak itt, azok nem hallottak annyit ezekről a dolgokról, nyilvánvaló. Jó, tehát ezzel kapcsolatban körülbelül ennyi az, amit el akartam mondani, így egyelőre. Jó, tehát figyeljünk oda, és ne csináljuk, tehát azt, amit a média mond, na azt nem kell csinálni, jó? Mindent csinálj, csak azt ne csináld, amit a média mond. Jó, ez a lényeg. Egyébként meg éld az életedet. Tehát az biztos, hogy amit a média állandóan szajkóz, abból neked nem lesz jó. Jó? Ezt jól jegyezd meg. És minél többet szajkozzák, annál biztosabb, hogy az neked nem lesz jó. És erre figyelmeztess más embertársunkat is. Minél jobban nyom valamit a média, neked az annál rosszabb. Világos ez? Jó? Szóval, lehet vagy vagyunk egy olyan világban, hogy nem igazán vagyunk elégedettek ezzel a világunkkal, de ennek a fő problémája, hogy a jó emberek hagyják magukat elbutítani. Szó szerint. Tehát van egy elbutítás, és annak az alanyai a jó emberek. A rossz embereket nem kell elbutítani, mert azok úgy hülyék, hogy vannak, mindegy. Jó, tehát lényeg az, hogy a jó embereknek nem kellene magukért valamit tenni. És ha magadért teszel, hogy tudatosabb legyél, akkor ezzel mintát tudsz mutatni másoknak. És esetleg tudod azt ajánlani másoknak, hogy ők fogják és
kövessék azt a példát, amit te csinálsz. Tehát nézzük. Tehát nekünk van itt egy dolgunk. Az a dolgunk, hogy eszesedjünk, az nem egy dolog, az csak tanulás, jó? Tehát a tanulás az nem munka, jó? A munka az, hogy minél több embernek segítsünk abban, hogy eszesedjen. Ez a munka. Tehát van egy ilyen feladatunk. Na most, van egy másik vonzata is ennek a dolognak. Nézzük. Ezen a bolygón 2035-re szeretettkornak kell lenni. A 2012-es világ végét kitolták 2035 év végére. Jó? Tehát a 2012-es évvégi világ végét kitolták 2035-re. Ha nem lesz szeretett korszak, akkor sütögethetik a pecsenyéiket a hatalmon lévők, úgy kinyírják őket az isteneink, mint a húzat. Tehát drága pecsenye sütögetők a hatalom élén, üzenem nektek, jó, mindnyájatoknak, hogy az, hogy ide leszülettél a földre, egy felsőbbrendű lény, amit én úgy szoktam nevezni, hogy a teremtőm, intézte. Mert onnantól, hogy te megfogantál, a lelked lejött abban a pillanatban, amint megfogantál. Gondold végig, hogy fenn milyen szervezésük van, hogyha pontosan tudják, hogy te mikor fogsz megfoganni, és addigra oda küldték a lelkedet. Micsoda szervezés, micsoda brilliáns szervezés és brilliáns tudás. Na most, gondolod, hogyha itt te 2035 után is sütögetni akarod a pecsenyédet, akkor még élni fogsz. Óriási tévedésben élsz. Úgy kiiktatnak, mint a húzat. Érted? Ahogy létrehozták, hogy te ide leszüless, ugyanúgy fogják, és létrehozzák azt, hogy te az egyik pillanatra a másikra már ne is élj, ha kell az egyik pillanatról a másikra már ne is élj. Úgyhogy jó, ha ezzel tisztában vannak ott a hatalom tetején. Nem tudom, hány évesek vagytok, mert különböző korban vagytok, de jó, ha tudjátok, hogy tök mindegy, hány éves vagy. Ha nem felelsz meg az aranykor követelményének, mész a levesbe. És ide ugyan nem fogsz újra inkarnálódni, nem rontod itt többet a levegőt. Mész ki a francba, az univerzum szélére, ott készült neked egy bolygó, vagy nektek egy bolygó, ezeknek a lényeknek, emberi lényeknek, majd ott szépen inkarnálódsz, de lehet, hogy arra vársz még egy pár száz vagy pár ezer évet, mire képes leszel inkarnálódni. Jó? Mert ott nem 8 milliárd ember él, jó? Hanem még ott most kezdődik az emberi élet. Jó? Maradjunk ennyibe. Szóval, lényeg az, nem az élet, az emberi élet. Tehát lényeg az, hogy el kellene ezeken gondolkodni. Nem kellene elhinni, hogy Szedlacsik Miklós mit mond, csak az a baj, hogy mindig úgy lett minden, vagy az a hála Istennek a jó, hogy mindig pont úgy lett, ahogy mondtam. Jó? Ami azt jelenti, hogy nem azért, mert ilyen okos vagyok, hanem azért, mert ilyen kapcsolatom van az információ terén a teremtőmmel. Jó? És áttételes módon a teremtőinkkel. Jó? Szóval, és ez nem nagy képűség, ez ténykérdés, jó? Tehát amikor egy ember tudja magáról, hogy mire képes, az nem nagy képűség, jó? Ilyen egyszerű, mert az a nagy képűség, mikor valaki hóthülye, és azt hiszi magáról, hogy ő milyen okos, és kifelé azt mutatja, hogy ő milyen okos.
Tudom, hogy ilyen emberekkel tele van a világ, de az egy dolog. Jó, szóval lényeg az, hogy el kellene egy kicsit gondolkodni a vezetőknek is a világban, az elnyomóknak is a világban, hogy apám, mész a levesbe. És tudod, hogyha te itt szarul csinálod az életedet, mondom ezeknek a hatalmon lévő elnyomóknak, hogy szarul csinálod az életedet, egy olyan következő életed lesz, hogy belegebedsz. Jó? Maradjunk ennyibe. Sőt, valószínű, hogy az életed vége sem lesz számodra egy leányálom. Jó? És hogy tisztában legyen mindenki ezzel kapcsolatban, hogy még mindenki elpusztult, aki nekünk ártani akart. Oké? Még mindenki. Vagy ha nem elpusztult, akkor olyan nagy problémát kapott, hogy onnantól kezdve nem foglalkozott más problémával, csak az ő problémájával. Világos ez? Úgyhogy maradjunk ennyibe. Szóval, mi azért vagyunk itt a bolygón, hogy ezen a bolygón szeretetkor legyen. A szeretetkor, ha létrejön, akkor fogjuk megtanulni a feltétel nélküli szeretetet. Na most a feltétel nélküli szeretet megtanulása az sok embernél hosszabb időbe fog telni, mint a szeretetkorba jutás. Mert a feltétel nélküli szeretet a feltétel nélküli elfogadást is elvárja. Oké? Mert azt tud feltétel nélkül szeretni, aki képes a feltétel nélkül elfogadásra. És az a baj, hogy az elfogadást összekeverik a beletörődéssel. A beletörődés és az elfogadás között óriási különbség van, mert elfogadni feltétel nélkül csak nagyon jó hangulatban lehet. A beletörődés az meg egy nagyon rossz hangulat. Oké? Hogy tiszta és világos legyen. A kettő közt ég és föld különbség van. Tehát ezáltal, most gondold végig, van nekünk egy hangulat coachképzésünk, az a címe, hogy hangulatjavító coach, mindjárt mutatom, jó? Itt van, hangulatjavító coach, és ebben tanulunk nagyon sok mindent az emberi hangulatokról, azt is, hogy hogyan működnek az emberek különböző hangulatban. És azt is, hogy milyenféle hangulatok vannak, stb. Stb. És ezzel kapcsolatban van egy skálánk. Különböző hangulatú emberek be vannak skálázva, attól függően, hogy kinek mennyi energiája van. Minél több energiájú, jobb energiájú ember, annál magasabban van a skálán, és minél kevesebb energiája, illetve rosszabb energiája van valakinek, annál alacsonyabb szinten van a skálán. És a skálán nagyon alacsony hangulatnak megfelelő a beletörődés, és az elfogadás az pedig egy nagyon magas hangulat. És emlékeztek, akik tanulták a hangulati skálát már, vagy látták, van egy olyan hangulati szint, a 40-es, emlékeztek? A lét derűs nyugalma. Na szóval, a lét derűs nyugalmán van tökéletes elfogadás. Jó? Tehát a lét derűs nyugalmán tökéletes az elfogadás. Tehát gondold végig, az aranykorban fel kell jutnunk a 40-es hangulatig. Most, ugye ez
úgy van beosztva ez a skála, hogy energiaarányos. Tehát a 40-es a legnagyobb energia, ezt most ne frekvenciában nézd, ez viszonyításra egymáshoz. És a társadalom hangulati szintje az az 1-es. Félelem. Az a 1-es. Gondold végig, most ebben a világban, amiben vagyunk, ahol nincs szeretetkor, én még nem láttam olyan embert 0,5-ed emelkedni, aki fél éven belül ezt megcsinálta volna. Pedig én ezzel a kérdéssel foglalkozok 90-es évek vége óta. És mondom, nem láttam ilyet. Tehát, hogy az ő tartós hangulata, az fél éven belül felett vagy többet emelkedne. Miért nem láttam? Most gondoljátok végig, a társadalom hangulata 1-es. Akik itt vannak olyan 2-5, az itt tanulók, átlagosan 2-7. Na most, akkor osszátok vissza a 40-et féllel. Jó? Akkor számolt ki, hogy mondjuk az 1-esről fölmenni 40-re, akkor az 39 év. Ja, nem 39, mert akkor egy évet számolunk, akkor 78 év, bocsánat. 78 év? A mai társadalomban. 78 év. Érted? A mai társadalomban valaki az 1-esről föl akarna kerülni a 40-esre. 78 évig kellene rajta folyamatosan dolgoznia. Oké? Okay? Ki van csukva? Na most ezt miért mondom? Hát ezért kell az aranykor, mert az aranykorban nincsenek elnyomók, mert az elnyomók feldobták a talpukat előtte. Mert gondoskodtak arról a fentiek, hogy földobják a talpukat. Ugye drága elnyomók, semmi gond, hamar földobjátok a talpatokat, nem éritek meg az aranykort, jó? Maradjunk ennyibe. Szóval, lényeg az, hogy ugye most azt mondtam, hogy az itt lévő tanulók az olyan 2-7 körül vannak. Átlagosan. Na most. De honnan is számolnánk, mondjuk 3-tól visszaszámolnánk, az azt mondja, hogy 27-54 év. Nem, mert azt mondtam, hogy felett emelkedik fél év alatt. Akkor egyet egy év alatt, így van. Jó, tehát nem, az se jó, mert nem jól számoltam. Tehát 0,5. Hát akkor is annyi, mert 0,5, 40-et elosztjuk 0,5, az 80. Nem? Jó, de úgy értve, hogyha 40-et osztunk 0,5-tel, az 80, nem? Hát akkor jól számoltam. Jó, tehát jó. Szóval lényeg az, hogy ha nincsenek elnyomók, az emberek megtáltosodnak. Érted? És úgy tanulnak, hogy úgy fejlődnek, hogy nem fél év kell egy 0,5 emelkedésre, érted? Nem fél év kell, hanem a töredéke. De akkor is, valószínűleg az több mint 9 év, akkor is. Na most, valaki azt mondja, hogy hol leszek én már akkor? Csak
Ugye tudod, hogy ez úgy működik, hogy az aranykorba hosszabbodna fog az életed. Tehát meg lesz hosszabbítva az életed. Szóval, nézzük akkor tovább. Tehát lényeg, hogy itt van a jelenlegi korszak, és ahhoz, hogy feljussunk a felső létformába, meg kell tanulni a teljes elfogadást, 40-esen. Tehát létderűs nyugalmába kell jutni a tartós hangulatoddal. De ami azt jelenti, hogy úgy mozgatod a hangulatodat, ahogy akarod, csak az az általános hangulatod, onnan kiindulva mozgatod. És a létderűs nyugalma az csak ott érhető el, még egyszer mondom. Tehát csak ott, az aranykorban. És az idő, mire valaki az oda fog jutni. Nyilván, hogyha valaki már addigra magasabb hangulaton van, könnyebb helyzetben lesz. Mert olyan, mint a versenyfutásnál, akik előrébb járnak, előrébbről indulnak, azok hamarabb beérhetnek a célba, ha jól csinálják a futást. Szóval miért mondom ezt? Mert itt van az a hely, ahol ha te foglalkozol azzal, ami a munkánk, és az nem a tanulás. A tanulás az nem munka, jó? Tehát ha foglalkozol azzal, amivel a munkánk, akkor elérheted, hogy legyen egy akkora csapatod, aminek a jutalékából, a tandíj jelenleg 80%-a jutalékba ki van fizetve, a jutalékából, tehát jelenleg az azt jelenti, hogy egy növekedő stádiumban van, ami ki van fizetve. A múltkor még, ha emlékeztek, 76% volt, most 80 már. Jó, tehát ha létrehozol egy akkora csapatot a tanulóidból, tehát hozol tanulókat, meghatározott módszerrel meg tudod ezt csinálni, ha hozol tanulókat, akkor szépen felszámolhatod azt az életedet, ahol befolyásolnak téged más emberek. Milyen emberek? Olyanok, akik nem tanulnak itt. És ha az egyén ebben az időszakban, ahol vannak elnyomók, egy olyan életet tud élni, ahol nem kap elnyomást, mert nincsenek elnyomókkal kapcsolatai, és mégis egy megfelelő életminőséget elért, illetve él egy megfelelő életminőségben. Akkor onnantól kezdve, ha nem kap az ember az elnyomást, akkor sokkal dinamikusabban tud emelkedni a skálán, az azt jelenti, hogy egy sokkal gyorsabb fejlődést tud elérni. Mert olyan emberek vesznek körül, akik nem elnyomók, mert az elnyomók azok nem akarnak fejlődni. Érted? És az elnyomottak sem akarnak fejlődni addig, ameddig elnyomók veszik körül őket. És ha te most nem érzed magad elnyomónak, ugye onnan tudjuk, hogy ki az elnyomó, hogy van egy tesztünk, amikor az elnyomás feloldó coachképzést tanuljuk, valahol itt lesz, mindjárt nézem, itt van, akkor, hogy felismerjük, tehát van egy teszt,
amiből bárki felismerheti saját magára vonatkozóan, vagy másokra vonatkozóan, hogy az illető elnyomó vagy sem. Hiszen az elnyomók tulajdonságai úgy működnek, hogy a tetteik következménye, tetteiknek a többségének a következménye az elnyomás. Tehát amikor másokkal tesz dolgokat, akkor elnyom másokat, érted? És ha többségében elnyomó az illető a cselekedetében, akkor ő egy elnyomó. És egy elnyomó elnyom másik embert a környezetében, elnyomja a gyengébbeket a környezetében. És ez úgy működik, hogy az elnyomó az azt gondolja, hogy azért kell másokat elnyomni, mert azzal, hogyha a másik fejlődik, akkor az veszélyezteti az ő létét. Hát látjátok, a hatalom most erről szól. Ha az emberek fejlődnének, akkor az úgy gondolják a hatalomban lévők, hogy ezzel a létük lenne veszélyben. Szóval, és ha egy elnyomó elnyom egy szociális embert, az elkezd elnyomóskodni az a szociális ember. És ha te nem vagy antiszociális, tehát elnyomó, hanem szociális ember vagy, és te nem akarsz fejlődni, akkor jó, ha tudod, hogy téged elnyomnak. Mert pont úgy működsz, mint az elnyomók, akik nem akarnak maguktól fejlődni. De ha egy elnyomó elnyom egy elnyomottat, egy szociális embert, aki elnyomottá válik, akkor az elnyomott sem akar fejlődni. Azt gondolja, hogy ő jó úgy ebben a világban, ahogy van. Hát ha jó lennél abban a világban, ahogy vagy, akkor jobb lenne neked, mint volt. Érted? De valahogy a legtöbb embertől én azt hallom, hogy valahogy visszasírja a múltat. Én sose. Sose sírtam vissza, és sose fogom visszasírni a múltat. Ami azt jelenti, hogyha az ember fejlődik, akkor egyre jobb és jobb lesz, és nem fogja visszasírni azt, amikor rosszabb volt. Nem tudom, világos-e? Oké? És ha egy ember a múltban jól ment, egy embernek a múltban jól ment, és állandóan arról beszél, hogy a múltban neki milyen jól ment, akkor ő azóta nem fejlődött semmit. De a fejlődés erről is szólna, hogy most kellene a legjobbnak lenni az életednek. Érted? Miért? Mert ha fejlődsz, javulsz. És ha javul egy ember, mondjuk ezeken az életterületeken, hopp, várj pillanat, túlmentem, hopp, ott volt. Ezeken az életterületeken, akkor egyre jobb neki az élete. És ha egy embernek egyre jobb az élete, akkor nem fogja visszasírni a múltat. Semmilyen formában. Világos voltam? Tehát minden olyan ember, aki visszasírja valamilyen szinten a múltat, a saját életére vonatkozóan, nem a világ dolgaira, a saját életére vonatkozóan, az nem fejlődik semmit. És ha te fejlődni akarsz ténylegesen, akkor ebben az időszakban is, ebben a 9 évben, ami még ugye van 2035-ig, akkor bizony jönnöd kell és tanulni kell, és itt kell lenned közöttünk. És el kell azt érned, hogy kiszakadj abból az emberi közösségekből,
idézőjelben a közösség, mert ma már munkahelyi közösség sincs. Ki kellene szakadni azokból az emberektől, el kellene szakadni, akik nem akarnak fejlődni, és csak azt akarják, hogy te se fejlődj. Érted? És azt úgy tudod megcsinálni, hogy itt vagy velünk, és együtt fejlődünk. És itt olyan emberekkel vagy, akik nem elnyomok, és akik akarnak fejlődni. Köszönöm szépen a figyelmeteket, visszaadom a szót a házigazdáinknak, szeretlek benneteket! Nagyon szépen köszönjük mesterünknek, Szedlacsik Miklósnak ezeket a igen mélyen szántó gondolatokat, és ezt a nagyon erős felvilágosítást. Eszembe is jutott egy röpke kis gondolat, hogy egy elnyomó, törvényeket nem tisztelő, törvényeket megmásító hatalom ellen az ellenállás nem lázadás, hanem jog. Így gondoljátok ti is? Ez az. Köszönöm szépen. A végére már egész belejöttek, tele vagyunk igen emberekkel. Tehát egyetlen egy percet nem bántam meg. Én 9 éve tanulok itt a mestertől, Szedlacsik Miklóstól. Pontosan 9 éve és 2 napja. Egyetlen egy percet nem bántam meg abból, hogy csatlakoztam a PPA-hoz, a mesterhez, és hogy tőle tanulok. És egyáltalán nem bántam meg azt, hogy én ezt a tudást, ezt a lehetőséget ajánlottam másoknak is. Ezáltal lett egy csapatom, akikre büszke vagyok. Lettek mentoraim, lettek igazgatóim, akikre meg nagyon büszke. Tehát hálás. Mert hálával tartozom nekik, hogy törődnek velünk. Itt senkinek nincs elengedve a keze. Tehát ahogy Szedlacsik Miklós elmondta, nagyon sok a jó ember ezen a bolygón, akik nem tesznek semmit. Most szólnék pár szót azokhoz, akik maguk elé helyezik az állataikat, a kutyáikat, a macskáikat. Elhangzott egy dátum, 2035. 2035-re ezen a bolygón legyen az gömb vagy lapos, teljesen mindegy, vagy lavor alakú, vagy kocka, mindegy. Ezen a bolygón itt aranykornak kell lenni. Tehát párom 10 éve tanul itt, 10 évünk van még hátra, és az a 10 év így elrepült. Tehát a gyertya mind a két végén ég. És drága bogárkáim, akik a kutyákat, macskákat teszitek magatok elé, mert nem tudtok az emberekkel bánni, basszus kulcs. Ha itt nem lesz aranykor, a kutyáknak se lesz életük, a macskáknak se lesz életük, az emberekkel együtt mennek a levesbe. Na, nem magamat fogom okolni, és nem is téged, majd te fogod magad okolni azért, hogy nem tettél azért, hogy a világ összes állata békében élhessen az emberekkel ezen a bolygón. Cica, macska, a kandúrok, mindenki megy a levesbe. Erre szeretném felhívni a figyelmeteket. Itt olyan borzasztó, hatalmas lehetőségekkel most lehet csatlakozni a PPA-hoz, a tanulói csapathoz. Ilyen lehetőséget a világon nem kaptok sehol. Tehát 660 forintba kerül egy óra. 30 óra képzés van egy hónapban. Ez 19.700 forint. És most azt ne hidd, hogy a pénzedre van szükségünk. Nem a pénzedre van szükségünk, hanem rád. Mert lehet, hogy te vagy az az ember, aki olyan tudást adsz át a többieknek, ami által megindul az egész, és átlépjük azt a kritikus létszámot, amikor már olyan hangunk lesz a világban, hogy mindenki ránk fog figyelni. Ülj le és gondolkozz el, simogasd a kutyuskádat, meg a cicuskádat. Ennyi. Köszönöm.
Nehéz ilyen férfiak után még bármit hozzáfűzni. Még lenne mit mondanom, de visszafogom magam. De az biztos, hogy ugye a mesterünk január 1-i előadásában beszélt erről, hogy 9-es világév kezdődött. Ugye a 2025 az egy 9-es világév. Ami azt jelenti, hogy ebben az évben a szellemiség energiái vannak támogatva. Tehát akik egy picit is többet tudnak ezekről a témákról, ők tudják, hogy ez valóban így működik. Na most, ha szembe megyünk ezekkel az energiákkal, mert úgy gondoljuk, hogy nekünk más dolgok fontosabbak, akkor kemény problémákkal kell szembenéznünk. Annyira keményekkel, mint amiről a mester beszélt az előadásában, Karesz említett. Én azt javaslom mindenkinek, hogy azért gondolkozzon el, hogy mit szeretne. Még ha nincs is azon a szinten, hogy mások miatt, legalább saját magad miatt. Mert ha neked nem fontos a szellemi fejlődésed, akkor ott nagyon nagy probléma van, mert te sem vagy fontos saját magad számára. Nem szereted magad. Ha annyit nem vagy képes megtenni magadért, hogy tényleg egy igazán baráti összegért lehet itt tanulni, azért, hogy bárki tanulhasson és fejlődhessen, ha ennyit nem tud valaki megtenni magáért, az egyszerűen nem szereti saját magát. És az nem fog jobb világot építeni. Jobb világot csak szeretettel lehet építeni. Így van, jobb világot csak az egymással együttműködő, szeretetben, békében, boldogságban élő emberek fogják megcsinálni. Nem a majmok, nem a kutyák, nem a macskák. Emberek. Soha nem látott módon szükség van rátok. Mindenkire. Úgyhogy azt javaslom neked is, ha még nem vagy tanuló, akkor most kezd el a Nyílt Akadémiánál a tanulást és az üzletépítést, és te sem fogod megbánni, hidd el. Amint hallottad, a képzéseink piaci értéke havi 200 000 forint, amit most akciósan mindössze 19.700 forintért kezdhetsz el. Szintén egy év árgaranciával, és a második hónaptól kezdve csupán csak 12.500 forint a tandíjad. Ha megteheted, próbáld ki 3 hónapra, én azt szoktam javasolni, aminek a piaci értéke 600 000 forint, viszont most akciósan ez csak 44.700 forintért megkaphatsz. Ha úgy látod, hogy érdekel az ajánlatunk, keresd meg egy személyt, aki ajánlotta neked, vagy aki szimpatikus számodra, és segít neked elindulni a fejlődés útján. Várunk téged is szeretettel. Még egyszer köszönjük szépen, hálásan köszönjük mesterünknek, Szedlacsik Miklósnak a megtiszteltetést, hogy mi lehettünk a 2025-ös év első szemináriumának házigazdái. Köszönjük az égieknek a támogatásukat, köszönjük szépen a rendezők munkáját és a technikusok munkáját. Köszönjük nektek az együttműködést, a vidámságot, a szeretetet. Széles utat kívánunk hazafele mindenkinek, és eredményes napokat. Nem tudom, éreztétek-e az energiát, az égiek támogatását, mert mi itt a színpadon igen. Jól éreztétek magatokat? Jöttök legközelebb is? Köszönjük, szeretünk benneteket! Sziasztok! Sziasztok!